Na sziasztok! Ebben a videóban egy tokaboka sorozatot fogok elindítani, és nem is húzom tovább az időt, szerintem kezdjük is el. Végre eljött ez a nap, hogy 24 órát a legjobb barátommal az iskolában töltünk. Nagyon jó lesz. Átöltöztem, és aztán megfésülöm a hajam, és be is pakolok. Oké. Itt a táskám. Ezeket felveszem, beleteszem a kulcsomat majd, a pizsomámat is beleteszem, mást nem nagyon tudok belerakni. És a holnapi ruhámat, ugye mivel holnap nagyon hideg lesz, 8 fok, ezért beleteszem ezt, és a kulcsomat. Oké, és már megyek is. Oké, akkor megyek. Na, szia Csajci! Szia! Te nem hoztál semmit? Ja, én elfelejtettem. Nem mindegy. Nem baj. Nálam van. Nálam csak olyan nincsen. Azt majd szerzünk szerintem az ebédlőben. Oké. Vagy még tudod mit? Itt van Chelsea-nek a cukorkája. Ezt most megehetjük. Oké. Hozod a kólát? Igen, köszönöm. Gyere, menjünk. Menjünk fel a... Te éhes vagy, mert én nagyon. Én is menjünk fel ebédlőbe. Na gyere, jövök már. Ó, miután is felépítettek szerintem az iskolát, az azért komoly, hogy már mindegy. Gyere, elvegyünk valamit. Én elveszem ezt, és ezt a poharat. Töltök nekem vizet. Oké. De jó. Oké, jegyezzük meg, hogy ez a mi tárcánk. Oké. Most sincs itt senki. Nem kell találnunk. Azokat fölvesszük és megtartjuk.
Igen, ez igaz. Kérsz egy ilyen burítót? Igen. Még eszek egy ilyet. Desszertként. Én egy ilyet, egy ilyen tortát. Nyilván. Teszem a táskámba a telefonomat is. Még egy ilyen burítót. Meg ezt a zöldségeset. Én elraktam magamnak 2 kaját, és nekem kell ez a bobota. Gyere, gyere Csajci, megyünk föl. Nem fog. Lemegyünk a másodikra, és WC partizunk. Nagyon jó lesz. Hát jó. Majd persze azt hittem, hogy ez a Baldi zene megy. Én is. Milyen komoly lenne már. Majd este mennyire be fogunk parázni. Hát jó, ennyit egyedül. Yes. Én mindjárt megnézem, hogy hány óra van, mert azt már láttam, hogy este van. Remélem nem 2:30, mert... Mert akkor nagyon be lennék parázva. Miért ez kitaskája? Miért nem rajta ez kitaskája? Hát én nem tudom. Ez csak Jazzy. Megnézzük, hogy kutakodunk benne. Igen. Van egy rulebookja. Oké, nem baj. Mit keresnek itt terhességtesztek? Ez kit érdekel. Gyere. Jövök, hogyha beengednél. Én bejövök a másikba. Jó van. Kell nekem egy petit. Joyce, én teszek be nekem egy petitet. Oké. Ups. Bocsánat a hangokért, amik itt a háttérben vannak, csak a testvérem hát eléggé buta. Igen. Joyce, szerintem menjünk. Oké, lehetünk. Keressünk egy, ahol tudunk aludni.
És utána végre reggel lesz, és mehetünk haza. Oké, én tudok egyet. Hol van? Mutatod? És aztán megadta a pizsumát? Igen. Aztán... Gyere. Mutatom. Az igazgató szobájában. Hú, hallod, de konkrétan itt van előttünk az igazgató háza. Nem baj. Szerintem baj. Én megeszem a kajámat, mert meg fog romolni. És csak hogy kiteszem ide. Manci, nem mondja el minket, hogy itt vagyunk. Láttad? Kidobta magát a kukába. Köszönjük, ez a kutya. Na, akkor én átöltözök. Oké. Ez a holnapi ruhám nekem. Ide rakom a kulcsomat. És van egy jó ötletem, amivel tudjuk, hogy bejön ide valaki. Várjál, hozok egy ilyen kis valamit. Mondjuk ez jó lesz, feltesszük az ajtóra, és hogy hallásik, akkor tudjuk, hogy itt van valaki. Na, ez jó ötlet. Jó van, akkor én alszok. Egy nappal később. Jó, Jézusom, hány óra van? Hány óra van? Megnézem. Jaj, anyi, hív már, hogy jöjjek haza. Ó, ne, hogy fogunk innen kijutni? Fú, most itt vannak reggeli takarítók. Majd azt mondjuk, mit mondjuk nekik? Majd azt mondjuk nekik, hogy csak bejöttünk, mert azt mondta mert azt írta nekünk a Snapchaten a igazgató, hogy jöjjünk be ide, mert itt nagyon sok a szemét, és ugye nem lettünk mi szemetet, és nem, mert azt írta az igazgató a Snapchaten, vagy a Facebookon, hogy itt eltűnt az egyik ilyen festménye, és akkor ezt megtaláltuk. Oké. Akkor ezt kidobhatom? Nem, ezt én meg is mondjuk. Ezeket kidobjuk, amik nem kellenek. Anya rám írt most, hogy jöjjek haza. Oké. Akkor én is már megyek. Szia! Szia! Jövök már, anya. Csak egy kicsit elkéstem. Bocsi, hogy nem 6-kor. Most kellettem. Azért nem jöttem ide ilyen hamar, de
Amúgy sietek haza. Oké, megint jó. Remélem jó napod volt. Igen, jó napom volt nagyon. Hova megyek is már haza? Na srácok, ennyi lett volna a mai videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Nagyon egy ilyen szép napotok vagy estétek. Sziasztok!